honk the horn. Why? So much work because getting out of the car. Did you just honk at me? 1.5 squat. This is for you. You unleash the basement small squat. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Én itt Pigi vagyok, és itt van velem Pengezozó. Pengezozó, igen, a privát nevem, mert itt vannak ilyen privát nekem. Én vagyok a Rajma 001. És Pigi ugye nevem. Gyertek! Ez a forgatás helyszín lesz mindenhol, épp a Jailba vagyunk. Zolinak a szobája. Igen. Nem csak mi ketten vagyunk. Az én szobám, igen, elég sok minden vagyik. Már régóta játszunk igaziból, már nem is olyan régóta, hét péntek óta játszunk ezzel. Ez két haverunk, a Tomi lett, és a Rissi, vagy milyen neve? Kocsis Bence. Kocsis Bence, igen. Adott egy a szobájuk, igen, volt itt a robbantás, ott. Na menjünk ki akkor még. Gyere Zoli. Ó, megyek. Jó, ilyen dupla. Itt vagyunk, ez a Zoli tudja. Én csak figyeltek meg a izé. Liptünk van kinti, és ezt kérdezzétek, hogy milyen szerű. Nem olyan látszik, de ez a Zero Importkat Person on Washington. Igen. Igaziból ez a videó annyit lett volna, mert ez egy bemutató videó lett volna. Én Pigi voltam, és itt volt velem Pengezozó. Sziasztok!